matematika, informatika, intenzív informatika szakon lehetőségetek van emelt szinten tanulni matematikát és informatikát, és a 12. végén letett matek érettségitek Magyarországon emelt szintű érettségiként van számon tartva. Lehetőségetek van robotikával is foglalkozni ezen a szakon, amit Python nyelven programozunk. Ez egy olyan szak, ahova, hogyha jöttök, sok energiát kell tanulásba fektetnetek, viszont ez mind megtérül, és rengeteg lehetőség tárul majd elétek a jövőben. Főtantárgyakon kívül nyelvek tanulására is van lehetőségetek, ugyanis heti 2 órában tanulunk németet és angol nyelvet is. Ezek szerintem elegendőek, főleg angolból ahhoz, hogy egy nyelvvizsgát lerakjatok. Viszont a tanulást nem kell túlzásba vinni, hogyha az órákon odafigyeltek, és így lehetőségetek van aktívabban részt venni a diákéletben is, és a különböző iskolai programokban. A természettudományok osztály az nagyon előnyös abból a szempontból, hogy a jövőnkre tekintve nagyon tág választási lehetőségeket ad, például orvositól megkezdve bármilyen kémiával kapcsolatos, vagy akár fizikával. A biológiát 2 órában tanuljuk egy héten, szóval ez is elősegíti azt, hogy felkészüljünk az ilyen szakokra a jövőben. Természettudományok szak azért is jó még, mert egy lehetőséget ad azok számára, akik reál irányzatú szakot szeretnének, de nem szeretnének informatikát tanulni. Gyakran szoktunk kísérletezni kémiánál vagy biónál, és szerintem ez nagyon jó alapokat biztosít a jövőben ahhoz, hogy például egy orvosira felvételizzek. A társadalomtudományok egy olyan szak, amin fejleszteni tudod a kommunikációs készségeidet, foglalkozhatsz történelemmel, földrajzzal és más humántantárgyakkal. Történelmet heti 3, földrajzot heti 2, majd 11. osztálytól heti 3 órában, míg a humántantárgyakat, a pszichológiát, logikát és a szociológiát heti 2 órában tanuljuk. A magyar nyelvnek nem csak az irodalom részét tanuljuk, hanem a szövegtant is, ezt pedig kizárólag ezen a szakon és a peda osztályokban tanulhatjátok. Ezt a szakot azoknak ajánlom, akik szeretnének elmélyülni a nyelvek és a humántantárgyak ágazataiban. Ezek elsajátításában nagyban segítenek az iskolai tevékenységek, például a köfedisz, a diákszínjátszó szakkör, valamint a kórus. A pedagógia számomra egy nagyon fontos hivatás, mivel megfigyelhetjük a gyerekek mindennapjait, életét az iskolába, fejlődését, és úgy érzem, én is sok tapasztalatot szereztem. Jegyzetelünk és szemügyre vesszük a gyerekeket, és hogy miket tanítanak nekik, és utána mi is foglalkozhatunk velük, ami szintén egy nagyon felemelő érzés, hiszen látszik rajtuk, hogy kötődnek hozzánk, figyelnek ránk, és szeretnek minket. Vannak elméleti és gyakorlati óráink, ahol mindent megtanulunk a pszichológiáról, a tanításról és a módszerekről, amiket használni fogunk. Nyílt napokon, ünnepeken is segítettünk a tanítónéniknek programokat szervezni, játékokat, akadálypályákat a gyerekeknek, és utána megnézhettük a reakciókat, ami egy nagyon jó pillanat volt. Elvittek minket különböző óvodákba is, ahol nagyon jó környezet volt, helyszínek voltak, és a gyerekek is nagyon aranyosak és kedvesek voltak. Mióta ide járok, úgy érzem, hogy sokkal kreatívabb lettem, empatikusabb, és ne felejtsük el, hogy érettségi után diplomát is kapunk a kezünkbe, ami sok munkával, de megéri. A színjátszás egy nagyon jó mód arra, hogy az egyének megmutatkozzanak, és hogy szép lassan összecsiszolódjanak egy csapattá. És ezzel gyakorlatilag nagyon könnyen el lehet érni azt, hogy az emberek könnyen megtanuljanak csapatban dolgozni, és eligazodni a másikon. Minden évet általában egy toborzással kezdünk, ami gyakorlatilag úgy néz ki, hogy az előző évi tagok, akik nem 11-esek vagy 12-esek, vagy úgy gondolják, hogy belefér az idejükbe az, hogy színjátszozzanak, azok bennmaradnak a csoportban, és aki kilép, ahelyett
kerülnek be új tagok. Ez megrendezésre kerül egy casting, amikor ugye jönnek az emberek, verset mondanak, monológot, és miután bejöttek az új emberek a csoportba, elkezdünk imprózni, összeszokni, és szép lassan megtörik ugye a jég az emberek között, és happy. Nagyon ajánlom az új diákoknak a színjátszót, mert egyszerűen nagyon fejleszt. Konkrétan megtanulsz szebben beszélni, szebben kifejezni magad, és ugye a verseny, amire készülünk, az ODIF, pedig nagyon sok új lehetőséget biztosít. Tanulsz egy csomó dolgot a színházról, jönnek egyetemekről tanárok, és jönnek más csapatok, más városokból, akik teljesen másképp fogják fel ezt az egészet, és gyakorlatilag felnyitják a szemed, és megtanítanak nagyon sok dologra, amire lehet, hogy saját magadtól, vagy a te csoportodtól nem jöttél volna rá. Az iskolai kórus egy nagyszerű közösség, amelynek én is a része lehetek, és úgy népdalokat, mint műdalokat is tanulunk és éneklünk, és hagyományosan párszor a tanév folyamán fel szoktunk lépni, például karácsonykor, más iskolai rendezvényeken, megemlékezéseken és versenyeken. Tavaly például felléptünk a Claudia Popdán versenyen, és elhoztuk a nagydíjat. Ebben az évben pedig részt vettünk a kórus olimpiászon, amelynek kijutottunk a megyék közötti szakaszára, és elhoztuk a második helyet, amelyre mindannyian nagyon büszkék vagyunk, és szorgalmasan dolgoztunk érte, legalább annyira, mint a zenetanárnőnk, aki hihetetlen odafigyeléssel és türelemmel készített fel minket az előadásainkra. Számomra és a többi kórustag számára is a kórus egy nagyon fontos közösség. A kóruspróbákat mindig várni szoktuk, és követelni is. Próba közben olyan, mintha egy család lennénk a zene által, amit együtt éneklünk, és mindig otthon érezzük magunkat a próbákon. A Kölcseiben kiemelt figyelmet kap a sport, hiszen számos lehetőség áll a diákok rendelkezésére. Iskolánkban nem csak az edzésekre nyílik lehetőség, hanem versenyeken, mérkőzéseken is kipróbálhatjuk magunkat. Mindezeknek a fénypontja a szeptemberi sportolimpia, ahol több napon keresztül csak a sporton van a hangsúly, és az erdélyi magyar iskolák versenyezhetnek egymással. Minden évben számos élménnyel és díjjal térünk haza. A Kölcsei csapataiban nem csak csapattársak, hanem jó barátok is vagyunk. Három év kofediszezés után bátran elmondhatom, hogy a diáktanács teljesen megváltoztatta a hétköznapjaimat, persze egy pozitív irányba. Rengeteg emberrel ismerkedhettem meg, akivel amúgy talán soha nem találkoznék, ha nem lenne a diáktanács. Nagyon hálás vagyok, hogy én közösség tagja lehetek, és úgy gondolom, hogy a diáktanácsozás az iskolánkban egy olyan lehetőség, amit senkinek nem szabadna elszalasztania. A gólyabálok, a közös hétvégék és a napok tele szervezéssel hozzájárultak a személyes fejlődésemhez is. Sok munkával jár, viszont a végén mindig rájövünk, hogy megéri az eredményért dolgozni, és látni azokat a boldog arcokat, amikor egy rendezvény sikeres volt.